a sorsunk, életünk, vegyük már észre, együtt mi bármit elérhetünk. Erdély még többet érdemel, együtt most magyarok újabb harcra fel, együtt most légy ott, mert szükség van most rád, hallgasd az idő parancsát, jobb élet, egység, szabadság. Ne hallgass már! Hölgyeim és uraim, a mikrofonnál Szakács Márton Szidónia és vendégei. A Titán erdélyi együttes legújabb dalát hallgattuk, ez az RMDSZ egységes kampánydala, ami arra buzdítja a magyarokat, hogy fogjanak össze. Besztercenasszony megyében is jelölteket állított az RMDSZ a következő felállításban. 1-es szenátori körzet Tóth Katalin, 2-es szenátori körzet Balázs Dénes, 1-es képviselői körzet Szabó Attila, 2-es körzet Fehér Gábor, 3-as körzet Bauer Antal, 4-es körzet Szilágyi Ilona. Ők azok, akik bevállalták ezt a harcot, bevállalták azt, hogy érdekeinket képviseljék, és köszönjük ezt nekik. Összeültünk jelöltjeinkkel elbeszélgetni arról, hogy hogyan viszik véghez ezt a nehéz feladatot, amit elvállaltak. Köszöntöm stúdiónkban Tóth Katalint, Balázs Dénest, Szabó Attilát, Fehér Gábort, Bauer Antalt, valamint Szilágyi Ilonát. Köszöntöm ugyanakkor Décsei Attilát is, a megyei szervezet elnökét. Beszélgessünk el arról, hogy van-e esélyünk nekünk, Besztercenasszony megyei magyaroknak arra, hogy képviselve legyünk Románia parlamentjében, és ha igen, akkor ti hogyan fogjátok meggyőzni a választópolgárokat, hogy menjenek el szavazni? Szeretettel köszöntöm a besztercei magyar rádióadás hallgatóit, és engedjék meg, hogy elmondjam, hogy igenis van esélyünk a romániai parlamentben bejutni, és pedig azokban a körzetekben, ott, ahol egyik párt se nem zárja le az illető körzetet, a többi pártnak vagy érdekvédelmi szervezetnek esélye van, hogy bekerüljön a parlamentben. Ha netán az esély nem kedvező számunkra, akkor is hozzájárulunk a Besztercenasszony megyei szavazatokkal az országos szavazatokhoz, ami azt jelenti, hogy egyetlen egy szavazat se nem vészel, hiszen ezelőtt 4 évvel is példa volt rá, amikor 36 szavazattal képviselőnk lett. Ezáltal annyit szeretnék kihangsúlyozni, hogy egyetlen egy szavazat sem vészel, minden szavazat fontos, és meg szeretném köszönni a jelölteknek is, hogy elvállalták ezt a nehéz feladatot, elvállalták a kampányt, és remélem, hogy december 9-e után a választások eredménye jó lesz, és ebből kifolyólag bent leszünk a romániai parlamentben, ezáltal hozzájárulva az 5%-os küszöb eléréséhez. Hiszen nagyon fontos, hogy elérjük országos szinten az 5%-ot, mert a választási törvény értelmében az a szervezet, aki nem éri el az 5%-os küszöböt, nem kerül be a parlamentbe, nem lesz képviselője. Köszönjük szépen! Én is köszönöm. Hogy mivel győzzük meg a választópolgárokat, hogy elmenjenek szavazni. Eljött az idő, hogy ne szavazni menjünk, hanem választani menjünk. Sajnos a jelenlegi politikai helyzetben az erdélyi, romániai magyarság képletesen meg van osztva, tehát indul egy vetélytárs is a választásokon. A mi megyénkben nem igazán van veszély, mert csak a 2-es szenátori körzetbe indítanak jelöltet, de nagyon fontos minden magyar szavazat, és nagyon fontos, hogy azok, akik elmennek szavazni, minél nagyobb számban az RMDSZ-re szavazzanak, hogy országos szinten elérhessük az 5%-os küszöböt. Mert amennyiben az idei választásokon az fog megtörténni, hogy a magyarság otthon maradása sokkal tömegesebb lesz, mint a többségi lakosságé, akkor kicsi az esélyünk az 5%-os küszöb elérésére. Egy másik ok, amiért érdemes elmenni a szavazó irodákba, az, hogy elég sok új név van az RMDSZ listáin, nem csak megyénkben, hanem országos szinten is, és talán eljött az ideje, hogy újítsunk a román parlamentben, tehát új arcok is megjelenjenek. Mindenkit megkérünk nagyon szépen december 9-én, reggel 7 órától este 9 óráig
találjon magának 10 percnyi időt, amit töltsön el a szavazóirodában. Köszönöm szépen. És a lényeg az, hogy összetartsunk. Kibővíteném, amit kolléganőm Tokkati elmondott, hogy menjünk el most nem szavazni, hanem választani, ez nagyon igaz, és azt szeretném még kibővíteni, hogy olyan társakra és jelöltekre találtunk itt az RMDSZ irodájában, és akik képviselik a Besztercen-Aszód megyei RMDSZ-t, akik fiatalok, akik bizonyítani szeretnének, akik tényleg tesznek és tenni akarnak a magyarságért. Ezért is fontos, hogy megismerjék ezeket a fiatal jelölteket, habár én is úgy érzem magam, hogy fiatal vagyok köztük a 6 jelölt között, természetesen, hogy én is hozzájárulok bármivel, ami csak szükséges. Mivel az én tevékenységem az a tanügy részén nem nyilvánul meg, ezért tudom biztosítani egész Besztercen-Aszód magyarságát, hogy mindaz, amit telhető, hogy a tanügy részén megtegyünk, azt meg fogjuk tenni. Ezért is szükséges ahhoz, hogy elmenjünk tényleg választani, és olyan jelölteket, akiket mi Besztercen-Aszód megyében kijelöltünk, hogy azok sikerüljenek valamilyen formában, és hozzájáruljonak, hogy a Romániai Magyar Demokrata Szövetségnek a képviselete legyen az országos parlamentben. Köszönöm szépen! Mivel a fiatalokról is esett szó, és az én esetemben én lennék a legfiatalabb a 6 jelölt közül, kihangsúlyoznám azt, amit már a médiában is mondtunk, és állandóan próbáljuk bizonyítani is azzal, hogy ez a fiatalosítás már 2002-ben elindult. Az idéni kampánystábnak is a gerincét a fiatalok biztosítják. Ők lesznek azok, akik a kampánykaravánnal fogják járni a megyét, és képviselni fognak minket. A Magyar Ház lesz az a központ, amely 2002 óta összegyűjtötte a besztercei magyarokat, és rendezvényeinkkel, meg minden más kulturális rendezvényekkel sikerült nem csak városszinten, hanem megyeszinten is behozni a magyar lakosságot ide, behozni azt az információt, amit aztán megyeszinten szétszórtunk, ugyanis megvan rá a lehetőségünk a jelenlegi technikai háttérrel, hogy úgy média szinten, mint internet, saját weboldallal, úgy magyar nyelvű rádióadással, amit önök most jelen pillanatban hallanak, és amely már 16 éve létezik, vagy a magyar nyelvű tévéadással. Ezeket az információkat a Magyar Házból küldjük át önöknek, és ne felejtsük el az írott sajtót, a Besztercei Híradót, ami közel 20 éve már létezik, és nagyon sok szerkesztő megfordult a csapatban, akik ezt szerkesztették és önökhöz vitték. Én csak azt tudom mondani a besztercei lakosoknak, hogy tegyék meg azt, amit lehet, hogy nehéz kérni tőlük, hiszen fáradtak már a sok választástól, nehéz évek teltek el, és sok minden történt az elmúlt években, viszont a kötelességüket esetleg azzal meg tudnák tenni, hogy elmennek, szavaznak, ezáltal is biztosítván azt, hogy mi fiatalok, amit próbálunk újat hozni, és próbálunk módosítani, vagy esetleg ha megvan rá a lehetőség, hogy parlamenti képviseletünk is lesz országos szinten. Ezzel is megadják nekünk azt a bizadalmat és azt a bizonyítékot, hogy igen, hisznek bennünk, és tovább tudjuk ezt vinni, amit eddigi volt kollégáink is a 20 év alatt megtették az RMDSZ színeiben. Köszönöm. Én is köszönöm. Fehér Gábor, te hogyan fogod meggyőzni a választópolgárokat, hogy menjenek el szavazni? Nagyon fontosnak tartom azt, hogy mindenki menjen el szavazni, aki el tud menni. Azért, hogy ne hagyjuk azt, hogy mások döntsenek helyettünk. Egy kérdésre szeretnék válaszolni, amit nagyon sokszor feltettek nekem, hogy mit adott nekem az RMDSZ. Az RMDSZ nagyon sok mindent adott. Nem nekem, hanem mindegyikünknek. Például megemlítném, hogy 2008-ban, amikor a fiatalságnál igazgatónk volt, az információkat kaptuk, és nagyon sok gyereket sikerült elküldnöm Árpástról és Décséből táborokba, ingyenes táborokba. Ez egy olyan dolog, amit az RMDSZ-nek köszönhetünk, ugye? Igen, ez egy olyan dolog. És szeretném azt, hogyha tényleg sikerül bejutnunk a parlamentbe, avval újítsunk, hogy olyan gazdasági központokat, vagy felvásárló központokat hozzunk létre, ahol az erdélyi gazdák el tudják adni a termékeiket, mert ezt egy nagy hiányosságnak látom. Hiszen közöttük élek, és én is hobbi szinten foglalkozom
gyümölcstermesztéssel. Ez minden téren igaz, ez, hogy ilyen felvásárló központokat kell létrehozni. Ez mindenképpen jó ötlet. Köszönjük szépen! Hát az én véleményem az, hogy gondolom, hogy van esélyünk mi is a parlamentbe bejutni, hogy mondták az előbb, és a oradnai magyarságnak kicsit segíteni, úgy, ahogy eddig is összetartottuk, például a magyar napokon is ott volt a főkonzul úr, nagyon örültünk, hogy köztünk volt, reméljük, hogy továbbra is úgy a magyarok összetartsanak, mint eddig, olyan kevesen, amahányan vagyunk, és a sorsunkat egy kicsit mi is segítsünk, hogy jó válaszunk. Reméljük, hogy minél több magyar nap lesz ezután is Oradnán. Köszönjük szépen a választ. Én is reméljük. Én személyesen a kultúra területének keretén belül szeretném megszólítani a magyar választópolgárokat, ugyanis életelvem az, hogyha valamit szeretnék, ha valamit el akarok érni az életben, akkor azért tennem kell, és nekem kell tennem, és nem várhatok másra, hogy valaki más oldja meg a problémáimat. Ezért a magyar identitás erősítésére szeretném tenni a hangsúlyt. Azért, mert úgy érzem, hogy magyarság területén, ha ez megvan, akkor minden megvan. Mert ez a tudat az, amely indít minket, bennünket, magyarokat, hogy menjünk és tegyünk. Ez a tudat az, amely minden magyart elindít a szavazáshoz. És ha kultúráról beszéltünk, hadd mondjam el magamról azt, hogy én úgy láttam, hogy ezen a téren tudok letenni a legtöbbet, hiszen táncot oktatok, magyar néptáncot, magyar népdalt gyerekeknek. És én úgy látom, hogy ezt nagyon fiatal kortól el kell kezdeni, és ezért nagyon fontos, hogy a gyerekeinket küldjük el és hozzuk el magyar néptáncot tanulni, mert van egy ilyen mondás, hogy addig vagyunk magyarok, és addig leszünk magyarok, amíg magyarul táncolunk és magyarul énekelünk. Ez így van, köszönjük szépen Szilágyi Ilónának a választ. Gratulálok a jelölteknek még egyszer, köszönöm, hogy elvállalták, és remélem, hogy december 9-én a Besztercen-Aszód megyei magyarság össze fog fogni, hiszen azt is jól kell tudni, hogy azok, akik nem az RMDSZ-re szavaznak, azok más pártok, vagy esetleg más szervezetek képviselőit erősítik. Köszönöm szépen! Én is köszönöm szépen, hát nem könnyű feladat előtt állnak jelöltjeink, de ugye közösen mindent megvalósíthatunk. Köszönöm szépen a beszélgetést! Mi is köszönjük. Mi is köszönjük. Ne bízzuk másra, amit most eldönthetünk, ne nézzünk hátra, ha a jövőnkért küzdhetünk, vegyük most kézbe a sorsunk, életünk, vegyük már